2018. augusztus 13-a van, és egy nagyon nagy meglepetés készül elméletileg. Én úgy tudom, hogy ma valahogyan Arnold, hogyha most be fog jönni, akkor lesz egy ilyen meglepetés számára, ez igaz? Igen, ma lesz a kupa átadása. Ami... Milyen kupa? Ezt így gyorsan be is kérdezem. 1969-ben Arnold megnyerte a NABBA versenyt Londonba, és akkor kapott egy kupát. Ezt a kupát ott tartotta az anyukájánál, 1992-ben az anyukáján dolgozott két munkás. És az egyik, mikor befejezte a munkát, akkor kérte személyes tárgyat legendától. Igen. És az anyukája pedig mondta, hogy válasszon a szobából egy dolgot, és ő ezt a kupát választotta. És később ezt a kupát nővére megvette ettől az illetőtől. Aztán, akkor ez egy nagyon nagy dolog lesz, én úgy gondolom, hogy fog neki örülni, úgyhogy nézzük is meg, hogy mi fog történni. Várjuk Arnoldot, és megnézzük. Between the time when the oceans drank Atlantis and the rise of the sons of Arius, there was an age undreamed of. And on to this Conan, destined to bear the jeweled crown of Aquilonia upon a troubled brow. It is I, his chronicler, who alone can tell thee of his saga. Let me tell you of the day you are my idol since I was a child. I started working on because of you. I am following your career constantly. Last December on the National Bench Press Championship, I received a huge present for my sister Monica. This is very important for me and I would like to give it. Trophy in 1969 in London at the Mr. Universe contest. And whenever I won a trophy, I gave it to my mother. And she collected them at home. So at one point or the other, someone visited her, and as she usually did, she was so excited when people visited her, she gave this trophy away. This is how this trophy eventually ended up in his hands. So it's great now to get it back, to have a complete trophy assembly and kind of collection of all my victories. So thank you very much for bringing it here. You're a great, great champion. Congratulations to your bench president. We're going to get you a replacement trophy for this one, okay? Thank you very much. Absolutely, thank you. És hogyha minden igaz, akkor most már óriási örömmel és mondjam, egy kitörő örömmel úszik mellettem. Hihetetlen élmény volt, sikerült a kupát átadni Arnoldnak a Flex Gymben, felemelő érzés volt. Kezet fogni vele, beszélni vele pár szót, fényképet csinálni. Mindent aláíratni, úgy láttam nagyon sok mindent hoztál, amit aláírattál. Mik voltak azok, vagy hogyan is volt ez igazából? Hogyan történt a megszervezés? Egyedül te szervezted, vagy? Nem. Szedlecskó Ádámnak köszönhetően ő szervezte az egészet. Na, az időpont az nem volt biztos,
gyakorlatilag tegnap tudtam meg, hogy ma lesz a kupának az átadása, de az, hogy hány órakor, az reggel derült ki. Ha jól hallottam, akkor igazából ti már nyaralni vagytok. Igen, igen. És úgy jöttél vissza. Igen, oda valunk nyaralni, és tegnap félbe szakítottuk a nyaralást, és úgy jöttünk fel Budapestre. Elejébe szakítottátok, mondhatni így. Igen. Itt volt az egész családod, ahogy láttuk a felvételen is. Párom, kislányom is ott el. Na, ez nagyon jó. És mostantól akkor mit várhatunk tőled, mit várhatunk a közel-következendőkben ezzel a hatalmas motivációval? Jövőre leszek 40 éves, és Tokióba fogok debütálni a Masters Fekvényú világbajnokságon. Én nagyon-nagyon remélem, hogy dobogóra fogok állni. Na, akkor ezt meg fogjuk nézni. Egy másik kérdés. Ha lesz egy Mandés átlágadásom, amivel meghívlak. Mindenféleképpen ott lesz. Jó, nagyon szépen köszönjük. Lórándot szaván fogjuk. Köszönjük, sziasztok, hogy ma velünk voltatok.